Bár a futás 11 órakor kezdődött, Palicsot már szombat reggel ellepték a Mikulások. 9 órakor a Vigadó konferenciatermében gyermekrajz kiállítás nyílt a Mikulás futás és a tél címmel. Közel 200 alkotás érkezett, és minden rajzot oklevéllel jutalmaztak, a legjobb hatot pedig díjazták. A délelőtt folyamán kézműves foglalkozásokat tartottak. A kézműves foglalkozást a Magyar Nemzeti Tanács támogatására köszönhetően tudtuk megvalósítani, és ezen a foglalkozáson a gyerekek karácsonyi díszeket készítenek, ingyenes a részvétel, amit elkészítenek, az pedig magukkal vihetik. Szorgalmasan alkottak a gyerekek. Egy Mikulást, ami fűkerül a fára. És mit kell ezt, ki kell festeni? Igen, ki kell festeni, és aztán tenni kell bele ilyen... Cérnát, madzagot? Cérnát, és akkor felkerül a karácsonyfára. A palicsi óvodások és iskolások a szülőkkel és a pedagógusokkal együtt készítettek különféle dísztárgyakat. Ezeket önkéntes adomány ellenében lehetett megvásárolni. Az összegyűlt pénzből az óvoda számára játékokat vesznek. A hagyományos Mikulás futást idén 18. alkalommal rendezték meg. Szlávko Ádámovnak gyűjtünk pénzt, hogy egy olyan kerékpárra tegyen szert, ami neki lesz elkészítve, mivel tudni kell, hogy felső végtagok nélkül született, viszont Európában már a harmadik a paratekvandóban, és félmaratonon is részt vett már olyan kerékpárra, ami nem az ő igényeinek felelt meg. Ezen kívül a Kolevka felnőtt napközi védenceinek zlatibori telelését is biztosítják az összegyűlt pénzből. A Mikulás futást Horváth Tímea, Szabadkaváros alpolgármestere és Dobó Márta, a palicsi helyi közösség elnöke nyitotta meg. Bárki rajthoz állhatott, az egyetlen feltétel a Mikulás sapka vagy jelmez volt. Sokan családostól jöttek, Varga Anita fiával futott, rendesen el is fáradtak. Igen, eléggé. Először vesznek részt ezen a Mikulás futáson? Igen, először. És a nagyfiú hány éves? 8 éves. Ő hogy teljesített? Futott végig? Igen, hát jobban, mint az anyja. Horváth Tímea sétálva tette meg a 2 kilométert. Az alpolgármester szerint nagy jelentősége van a Mikulás futásnak. Mindenféleképp közösségépítő és közösség megmozdító jellegű ez a rendezvény, és azt gondolom, hogy egyben nem hogy csapatépítés, de Palics, mint helyi közösség is, mint egyik, aki a részszervezője is ennek az eseménynek, Palics lakossága számára és szélesebb körben szabadkaiak számára is az emberi kapcsolatok egy olyan viszonyrendszerének a kialakítása, amely csak pozitív hatásokat tud ma a Palicson az emberekre és az emberek szívébe hagyni. A célba érkezőket zsíros kenyérrel, szendvicssel, péksüteménnyel és forró teával várták. A Pannoner TV teljesített a több mint 2200 résztvevővel együtt, én is lefutottam a 2 kilométeres távot, a kocogás megvolt, most jöhet a reggeli. A verőfényes napsütésnek köszönhetően az időre sem lehetett panasz.